A filmet támogatta a Békés megye Vadászató Vadjaért Alapítvány, az adó 1%-ot felajánlók és a YouTube csatornatagok. A helyszínt biztosította a Salospusztai Nemzeti Koronglőtér. Köszönjük! A koronglövészet egy igazi versenysport, ami még az olimpián is szerepel, és amit szinte bárki kipróbálhat, megfelelő körülmények között és szabályokkal. Koronglövészet Göbölös Ibolyával és az első lövésem sörétes puskával. Itt áll mellettem Göbölös Ibolya, aki a koronglövészet területén országos minősítésű bíró, illetve edző, és aki nem mellesleg 2-szeres világbajnok, 4-szeres Európa-bajnok és 11-szeres magyar bajnok, de senki nem úgy születik, hogy világbajnok lesz, ugye, ezért tenni is kell, és a legjobb lépések e felé az, ha kijön az ember egy ilyen lőtérre, és itt elkezd gyakorolni. Ha jól tudom, 1972-ben 18 évesen találkoztál először a koronglövészettel. Nagyon röviden, ez hogy történt? Ez úgy történt, hogy édesapám a helyi vadásztársaság vadőre volt, és ebbe a vadásztársaságba én ismertem a vadászokat, és volt közöttük 2 koronglövő, akik éppen toboroztak lányokat a klubjuk számára, és kérdezték, nem volna kedvem, mert én kispuskával, meg légpuskával már korábban iskolába, középiskolába lőttem. Aha. És hoztak nekem fegyvert, korongot kipróbálni, és azt mondták, hogy érdemes lenne kipróbálni ezt szabályos pályán is, és úgy sikerült elmenni aztán édesapámmal együtt Nagytéténybe, ahol kipróbáltuk. Nagyon megszerettem, és utána elkezdtem járni gyakorolni. 72-ben is az első eredmények igazából egy 5-6 év múlva jelentkeztek. Hát az akkor elég gyorsan, és ha jól tudom, benne voltál az Arany Lányok csapatba is. Ez mit jelez ez? Hát ez azt jelenti, hogy amikor én bekerültem a válogatottba, akkor Vasvári Erzsébet, Igali Józsefnéval együtt alkottuk a csapatot, a válogatott csapatot, és későbbiekben a Igaliné lánya került helyette a csapatba, Igali Diana, úgyhogy aztán bennünket hívtak aranylányoknak, mert együtt nyertük a világbajnoki és az Európa-bajnoki érmeket. Sokat. Hát ez fantasztikus. Na jó, hát szerintem menjünk, azt nézzük meg ezt a koronglövészetet. Mielőtt kipróbáltam volna a koronglövészetet, szerettem volna néhány szóban bemutatni a filmünk helyszínét szolgáló lőteret. Itt vagyunk a Salospusztai Nemzeti Lőtéren, koronglőtéren, és ha jól tudom, ez Magyarország egyik legjobban felszerelt lőtere, ahol lehet sörétessel, meg golyós puskával is, meg mindennel lőni, ami fegyver. A magyarországi koronglőterek között lényegében egy Forma 1-es pályán vagyunk, mint a Hungaroring. Az azt jelenti, hogy itt az olimpiai számok, az olimpiai trap és az olimpiai skit nemzetközi szintű versenyek megrendezésére alkalmas helyszínen vagyunk. Akkor ez egy nagyon komoly pálya, és én itt fogom életemben először kipróbálni a koronglövészetet, és baromira izgulok. Igazából én egy sörétes puskát sose fogtam a kezembe, de mielőtt ez megtörténne, azért annyit hadd mondjuk el, hogy ha jól tudom, nincsen szükség semmilyen fegyvervizsgára, valaki részt vegyen ilyen koronglövészeten, ez igaz? Hát ez annyiban igaz, hogy ha egy olyan pályára el tud menni, ahol ugye képzett lövészetvezetők dolgoznak, és a lövészetvezető felügyelete mellett egyesületi fegyverrel lőhetnek a fiatalok. Hány éves kortól? 14 éves kortól. 18 éves kor felett, vagy sportcélú, vagy vadász céllal tartott fegyverrel kell rendelkeznie, ehhez tanfolyamon kell részt venni, vizsgázni kell. De nekem nincsen puskám, mert nincsen semmi, akkor igazából itt nekem tudnak biztosítani, hogyha én akarok lőni? Igen, van itt a klubban fegyverek, van a lőtérnek is fegyvere, vannak lövészetvezetők, és nyilván tudnak, persze. Aki kijön ilyen koronglövészetre, meg akár versenyeken is vannak, igazából mindenki csak sörétessel szokott lőni? Golyóssal gondolom azért nehéz lenne eltalálni egy ilyen korongot. Lenne, lehet, hogy majd az lesz a jövő, de
Jelen pillanatban sörétes fegyverrel lőjük a korongot. És különbség a fegyverek között valami? Ez mindenkinek szíve joga, hogy melyik az, amelyik neki szimpatikus. Nekem ez volt az első fegyverem. Ja, ez a te fegyvered volt? Ez most jelen pillanatban az én fegyverem. Ez egy Browning típusú fegyver. Ezzel nyertem az első érmemet. Ott van valami gravírozás is az alján. Igen, van egy gravírozás az alján. 1978-ban LB harmadik, aha. Európa-bajnokságon egyéniben harmadik voltam. Ez az eredmény egyébként sporttörténeti jelentőségű volt, mert ez volt az első Európa-bajnoki érem a magyar női szkítlövészet történetében. Kétféle olimpiai szám létezik jelen pillanatban, van a trap és a skít. Én a skít részében vagyok inkább otthon. A szkítlövészet látható, hogy van egy magas torony, van egy alacsony torony, és van 8 lőállás. És minden lőálláson meghatározott számú korongot lövünk. Nagy toronyból, kis toronyból, és vadászállásba várjuk a korongot, és minden korongra csak egyet lehet lőni. Illetve kéréskor, azaz a lövők hangjelzésére, a gép 0 és 3 másodpercen belül dobja ki a korongot. Egy késleltetőnek köszönhetően. Ezzel szemben a traplövészet 5 egymás melletti lőállásból áll, ahol kérésre a gép azonnal kidobja a korongot. 15 darab gép van, ugye az 5 lőálláshoz, minden lőálláshoz 3 gép tartozik. A lövő azt tudja, hogy honnan indul a korong, de azt nem tudja, hogy egy balos, egyenes vagy jobbos. A 25 korongból áll egy rotta, egy sorozat. Itt lehet látni a gépen mindenfajta jelölést, hány fokra állítják, milyen magasra, stb. Stb. És mivel itt kérésre azonnal kidob a gép, ezért a lövők vára vetett puskával várakoznak, és minden korongra 2 lövést lehet leadni. Olimpiai trap és skitben 24 g-nyi sörét lehet benne. A traplövőknél 7,5-es az 2,45 mm átmérőjű a sörétméret. A skitesek azok 9-es, 2 mm-es a sörét átmérő. Egyedileg gyártott lőszer, Magyar Sportlövő Szövetségnek, ugye a trapskit.hu mint brand név. Egy nagyon magas minőségű lőporral, ez egy minőségi lőszer, hogy a versenyzőink tudjanak edzeni, versenyeken is használják, úgyhogy ezt tudjuk nekik biztosítani. A válogatottak, mind a felnőtt, mind pedig az utánpótlás, illetve a junior korú válogatottunknak. Ez egy nagyon hirtelen, gyorsan égésű lőpor. Úgy hallottam, hogy a koronglövészetet agyaggalamb lövészetnek is hívják, ugye? Hát régen annak hívták. Majd régen hívták így? Régen agyaggalamb lövészetnek. És miért hívták annak régen? Tulajdonképpen a legnagyobb százalékban agyagból készül, kátrány, agyag összetétel kb. És ezek a színek, ezek azért gondolom ilyen narancssárga, hogy észre lehessen benne, amikor lövik, mert nyilván zöld lenne, akkor nem látszódna. Amíg régen volt olyan, hogy fehér, fekete, sárga, narancssárga, tehát voltak különböző színek, attól függ, hogy hol volt a verseny, milyen volt a háttér, vagy télen ugye igen. nem célszerű fehér korongot. Igen, hát az hónál meg főleg inkább fekete korongot használtak, hogyha nagyon zöld a háttér, akkor a sárga vagy a fehér volt a domináló, de leginkább ez most. Érdekességként muszáj megemlíteni, hogy létezik egy úgynevezett flash korong, amiben színes porszerű anyag van, amit nemzetközi versenyen a döntőnél szokták használni azért, hogy a nézőközönség jobban láthassa a döntősök találatait. Most ugye nagyjából képet kaptunk arról, hogy is néz ki egy ilyen koronglövészet, de mi a következő lépés ahhoz, hogy én most oda mehessek és kipróbáljam magamat ebbe a koronglövészetbe, hogy lőhessek? Mit kell tenni? Hát elsősorban a lövészetvezetőnek el kell mondania, hogy mik a biztonsági feltételek. Nem forgunk a töltött fegyverrel, úgy kell fogni, hogy soha senki felé ne forduljunk üres fegyverrel sem, mert azt mondják, nincs töltetlen fegyver. Igen. A biztonsági oktatás az mindenképpen alapfeltétel. Jó, szóval akkor egy rövid kis oktatáson veszek részt, és akkor utána kipróbálhatom azt, hogy milyen lőni. Miután kaptam egy rövid biztonságtechnikai és lövéstechnikai oktatást, akkor rögtön ki kell nyitni a fegyvert, föl kell venni a korong sebességét. Elérkezett az idő, hogy életemben most először lőjek sörétes puskával. Csukd össze,
Most egyelőre várba vett puskával lősz. És együtt mozogsz, mintha össze lennél betonozva vele. Így is. Úgy. Most mutatok egyet, próbáld meg lekövetni. Azaz. Egész jó? Jó, meglátjuk. Hú, de izgulok. Ne izgulj. Arra koncentrálj, hogy elindul a korong, a korongot leköveted és ide lősz. Jó, megpróbálom. Mehet. Ne rántsál bele semmi. Belerántottam? Nyisd ki. Ja, Ne igen. ijedj meg, ki fogja dobni a hüvely. Oké. Telibe. Mi telibe? Telibe. Célozzak telibe? Ne elé. Olyan, mintha ezzel a kezeddel el akarnád kapni. Jó? Jó, megpróbálom. Másodjára próbáltam telibe célozni, Jó, egy kicsit alatta is volt. de nem sikerült. Mint ahogy a harmadik sem. Nagyon sokat lősz elé. A lövés pillanatában meg megtorpansz. Aha. Tehát ahogy így elindulsz a koronggal, bam, és semmi más Ja, folyamatosan húzzam le, és közben lőjem, ne álljak meg egy pillanatot. Mivel 3 a magyar igazság, és 4. a ráadás, ezért Na, ez az utolsó. Vagy most, vagy soha. Meglátjuk. Ja, Istenem. Hozzáteszem, közben ugye várba vett puskával lősz, tehát ez így könnyebb. Könnyített, igen. Te érzed, hogy rajta vagy süssél? Oké, megpróbálom. Mehet. Nézd meg, hogy megvan-e? Súroltam, azt láttam. Súroltam, vagy nem súroltam? Vagy Eltaláltad. eltaláltam? Tényleg? Gratulálok, eltaláltad. Köszönöm szépen. Szép találat. Hát nagyon béna vagyok, de hát ez ilyen. Szép találat. Nem, ennyi elég is volt. Elég Itt volt? szerintem a csúcson kell abba hagyni. Jó, Úgyhogy köszönöm szépen. Igazán nincs mi. Ha jól tudom, a magyar koronglövészetben kimaradt 1-2 generáció, így nagyon fontos ahhoz, hogy a nemzetközi versenyeken ismét tudjunk eredményt elérni, az utánpótlás. Most mit tesztek ennek érdekében? Természetesen nagyon fontos, és itt 20 évet kell behoznunk, mert 2004-ben az athéni olimpiai bajnokunk Igali Diana után sajnos nem remekeltünk még nagy nemzetközi versenyeken. Fiataloknak utánpótlás gondozó program, az azt jelenti, hogy 14 év felettieknek egy komoly olyan rendszert dolgoztunk ki, egy szlovák mintára, aminél, hogyha elkezdik ezt a nagyon szép sportágat, bizonyos szint után támogatást kapnak, mind lőszerben, mind ottéban, mind pedig a szakmai segítség. És ti vártok itt mindenkit szeretettel, gondolom. Abszolút igen, és toborzónapjaink vannak. A legfontosabb a trapskate.hu, ez egy brand, ami Facebookon, YouTube csatornán, TikTokon, weboldalunk nem csak egy weboldal, hanem ott egy olyan versenyiroda, minden fontos információ ott van. Nagyon szépen köszönöm, hogy bepillantást kaphattam így a koronglövészetbe, és kívánom azt, hogy ez az utánpótlás nevelés, illetve a felélesztés ennek a koronglövészetnek, a hagyományának ez sikerüljön. Tényleg nagyon szépen köszönöm ezt az élményt, fantasztikus Én köszönöm, és nagyon örülök, hogy most ebben az évben egy kicsit jobban felkapott dolog lett ez a koronglövészet. Én onnan látom, hogy nekem is sűrűbbek a napjaim, több tanítványom jelentkezett, többen vannak, úgyhogy én nagyon örülök neki, hogy egy kicsit fellendült a sportág. Köszönöm még egyszer, és nagy megtiszteltetés volt. Én köszönöm. Ennyi lett volna a koronglövészet, remélem tetszett nektek ez a tartalom és érdekesnek találtátok. Hogyha szeretnétek hasonló tartalmakat látni horgászattal, vadászattal kapcsolatosan, akkor írjátok le komment szekcióba, illetve iratkozzatok fel a csatornánkra. Köszönöm, hogy velünk tartottatok, tartsatok velünk legközelebb is, sziasztok! a koronglövészet lehet sport, hobbi, vagy egy remek gyakorlási lehetőség a vadászok számára. S az, hogy van-e hozzá érzékünk, csak is akkor derülhet ki, ha kipróbáljuk. Köszönöm szépen! Hát nagyon béna vagyok, de hát ez ilyen.